Szeretem, amikor az emberek utálnak. Na, lass, én átkaptam. Jaj! Egész a WC-ig? Jó! Ez a pisít vannak. Egyet ássék. Így, ahogy volt. Ott itt az benne volt az eső. Nem volt benne. Azok közök a csákok. Aztán nem. 4-8 ember, ilyen. Mondjátok ezt a pisit, mondjátok. Az a tessék. De még nem a fixülöttem. Jó. Hang hallatszik. Jaj, ne. Saló és te még. Sari, jaj, vagy! Nem egy életem után. De lassan. Fújj! Jaj, vagy! Fújj! Fújj! Szét videózza. Jó. Fújjál! Pussál! Erősen esik. Itt erősen. Közben kocsit. Jó vagy, Saló. Megcsinálom.